Sziasztok! Ma ismét egy külön kiadással készültünk. Ebben a videóban nem egy klasszik kasznit fogunk nektek bemutatni, hanem pár olyan helyszínt, ahová kasznikkal jártunk a 70-es és 80-as években. Tartsatok velünk! Akkor szeretettel köszöntöm a klasszik kaszni nézőit. Engem Vele Varga Orsoljának hívnak, az M&M KK Kereskedelmi és Vendéglátóipari Múzeumának vagyok a főigazgató helyettese, és jelen pillanatban az egyik állandó kiállításunkban állunk, méghozzá az utolsó teremben vagyunk, amiben egy közért üzlet került berendezésre. A közért de tulajdonképpen már szinonimájává vált az élelmiszerboltoknak, de valójában ez egy mozaik szó, ami a közösségi élelmiszerkereskedelmi vállalatból tevődik össze. Ezt rövidítették közértnek. Amit itt látunk, az már egy nagyon árulkodó berendezési forma, mivel ez egy önkiszolgáló jellegre utal. 1955-ben jelent meg a Budapesten, a budai oldalon az első önkiszolgáló üzlet. Mindaddig csak a pultnál történő kiszolgálás volt, mint a II. Világháború előtti időszakban, ahogy ez megszokott volt. Itt a hátamnál látszik az a berendezett polcrendszer, ami valójában ugye erre az önkiszolgáló rendszerre utal, és itt nagyon sok olyan tárgyat fedezhetünk fel, amik hát nagyon ikonikus tárgyai és termékei ennek a korszaknak. Rögtön itt a felső polcon láthatjuk az Omnia kávét. Az ugye ez a 60-as évektől kezdve gyártották Magyarországon. Úgy gondolom, hogy ez minden háztartásban nagyjából megtalálható volt, mindenkinek van valamilyen kapcsolódó emléke ehhez. A másik nagyon hangsúlyos édesség, amit ugye felélesztettek már mostanra, ez a 100-szor szép bombon, vagy 100-szor szép desszert. Ugye ennek a hatszögletű jellegzetes doboza többféle méretben került kivitelezésre a korszakban, és egy nagyon elegáns, nagyon különleges ajándéknak számított. Ha egy picit tovább megyünk, és itt a piperecikkeket megnézzük, lent felfedezhetjük a babaszappant, valamint az amószappant, ami sokszor nem csak kézmosásra és higiéniai termékként volt használva, hanem akár a fiókokat is szagosíthatták vele. Nálunk is például nagymamámnak mindig volt a fiókjában ilyen, úgyhogy ez remek koromból nekem ezért ismerős. A fenti polcon, és visszatérve egy kicsit az élelmiszerekhez, található az ikonikus Bambi csattos üveg. A Bambit még az államosítás előtti időszakban kezdték el gyártani, de a 60-as évektől, amikor már ugye az államosított vállalatban készült, akkor váltottak a dugósról, a koronazáras fémdugóról a csattos zára, amivel ugye létrejött ez a valóban ikonikus üveg. Ami nagyon érdekes, hogy tulajdonképpen csak 1970 környékéig gyártották a Bambit. Mert 68-ban a Pepsi az már bejött Magyarországra, és ugyanaz a vállalat gyártotta a Pepsi Colát is, mint a Bambit. Olyan nagy népszerűségre tett szert a Pepsi Cola, hogy a Bambinak a fogyasztása jelentősen lecsökkent, és azért fokozatosan kivezették. És egy az egyben azon a gyártósoron, amin a Bambit készítették korábban, azon palackozták a későbbiekben a Pepsi Colát. Jaj, úgy élvezem én a strandot, ottan annyira szép és jó, annyi vicceset látok, hallok, és még Bambi is kapható. Tehát most a múzeumnak a látványraktárában vagyunk, ahol így szelíden a sarokban megbújik egy üveg Pepsi Cola. Ennek az a különlegessége, hogy ez volt az első Pepsi Cola, amit Magyarországon gyártottak. Olyannyira az első, hogy ezzel tesztelték a gyártósort. Ezt magától a mérnöktől kaptuk, aki ezt a tesztelést végezte, így ez teljesen hitelesített, hogy valóban ez az, ami legördült elsőnek a futószalagról. Nem mellesleg ez a futószag ugyanaz, amin korábban a Bambit gyártották a Margit-szigeten. És akkor ha átmegyünk a másik oldalára, ennek a tárolónak, itt még olyan bambis üvegeket is láthatunk, amelyek visszaadják a színélményt. Ugye ez egy narancsos üdítő ital volt a korszakban. Ezen kívül felfedezhetünk babapiskótás dobozt, ami még különlegesebb, és ugye itt ezen az oldalon, itt a legvégén különböző kávék találhatóak, nem csupán az Omnia, de a Rio vagy az Ali Baba kávé is.
És ha már a kávéknál tartunk, akkor érdemes megmutatni a régi típusú kávédarálókat, amelyek a boltokban voltak a korszakban, és akkor ott helyben frissen lehetett ezzel megőrölni a kávészemeket. Valamint egy nagyon különleges tárgy, főleg a jelenlegi időszaki kiállításunk tekintetében a csemegekosár, ami eredetileg a zsárdinet kosár nevet viselte. A zsárdinet, mint szó, az a kert, kertecskéből ered, és innen került át erre a dísz csomagolású ajándékkosárra. Ugye ez a kosár, ez valójában a Csemege üzletláncnak az egyik sajátossága volt. Teljesen autentikus például, hogy a szalagok meg vannak kötve rajta, tehát ezek nem véletlenül vannak így kötve, hanem ezt tanították a korszakban a csemege dolgozóknak, hogy ezt hogyan kötik. Nyilván eredetileg már korábban is létezett, tehát a Julius Meinl-nek voltak ezek a kosarai, sőt, egy nagyon híres történet szerint Julius Meinl, a cégnek a tulajdonosa, amikor egyszer tudomást szerzett arról, hogy egy bécsi üzletben nem került kiszállításra egy megrendelt kosár, és az üzlet már bezárt, akkor saját maga kérte fel a 2 legjobb vagy legszebb csomagolást készítő dolgozóját, hogy készítsék el ezt a kosarat, és maga vitte ki ezt a kosarat, természetesen a sajtó kíséretében, mert egy reklám azért sosem árt. És akkor, ha már a csemegéről ejtettünk szót, akkor felmehetünk az emeletre az időszaki kiállításba. Időközben feljöttünk az emeletre, ez a legnagyobb időszaki kiállítóterünk, ahol jelenleg egy csemege kiállítás található, hogy ez a Volt egyszer egy csemege címet viseli, ez egy korábbi kiadványról kölcsönözte a címét. És rögtön a kiállítás elején láthatjuk a nagyon gondosan megkötött csemegekosarakat, amiről ugye már korábban is szót ejtettünk. Ezeknek az is az érdekessége, hogy ezek nem korabeli kosarak, ezeket nemrég kötötték, de valóban olyanok, akik még a csemegénél tanultak, és ott dolgoztak nagyon sokáig. A folyamatról egy videó is látható a kiállításban. Maga a Csemege kereskedelmi vállalat, ugye ez 1953-ban jött létre, 52-ben alakult meg a Csemege kereskedelmi igazgatóság. Alapvetően a Julius Meinl üzleteket vette át, ugye az államosítás után ez a vállalat, de nem csupán az üzleteket, hanem az egész szervezeti kultúrát, az oktatást, a szervezettséget, mindent, ami különlegesítette a Julius Meinl boltokat, az később a Csemege boltokban volt megtalálható. Például a csemege kosárkötésnek a mikéntje, az is ugye a Julius Meinl üzletekből jött, valamint a szakoktatás, amire nagyon nagy hangsúlyt fektetett már a Julius Meinl is, és később a Csemege kereskedelmi vállalat is. Tehát saját osztályokat indított a kereskedelmi oktatáson belül tulajdonképpen, és nagyon szigorú feltételeket szabott az emberei számára. Az udvariasságra, a figyelmességre, a vevőre nagyon oda kellett figyelni, és ezek nélkül, az alapvetések nélkül valaki nem is dolgozhatott tulajdonképpen a Csemege kereskedelmi vállalatnál. Itt arra kerestük a választ, hogy mitől más és mitől különleges ez a vállalat és ennek a szervezeti kultúrája, mert hogy nagyon érdekes tapasztalás volt számunkra is, hogy ugye manapság 2025-ben, sok évvel már a csemegés időszak után a dolgozók olyan lelkesedéssel találkoznak, és olyan aktívan tartják valójában a kapcsolatot egymás között mind a mai napig, és olyan lelkesedéssel tudnak beszélni az egykori munkahelyükről, hogy az úgy gondolom, hogy kivételes nem csak a korszakban, hanem manapság is nagyon sokat tanulhatunk is tőlük. Ezért ez a kiállítás olyan szempontból formabontó, hogy nem tablókkal raktuk tele, nem adatokkal akarjuk a kedves látogatókat bombázni, hanem emlékekkel. A csemege dolgozók számolnak be a maguk emlékeiről, a történeteik által, ők mutatják be, hogy milyen volt tulajdonképpen ez a vállalat. És akkor mehetünk egy kicsit tovább, hogy mutassuk be azt, hogy miben különbözött objektíven a Csemege kereskedelmi vállalat a korszakban, mivel nem csupán élelmiszerboltokat működtetett, hanem mindenféle cukrászati termékeket is készített, ezeket presszó jellegű kis részekben árusította. Ugye itt a kávéfőzők is megtalálhatóak,
valamint teljes hidegkonyhával rendelkezett, és úgy gondolom, hogy ez is egy olyan része a csemegkereskedelmi vállalatnak és a csemegiboltoknak, amihez a legtöbbeknek fűződik valamilyen emlékük. Már az eddigi látogatóktól, vagy ugye akikkel beszélgetünk is hallottuk, hogy milyen nagy esemény volt, főleg mondjuk a vidéki boltok esetében, amikor megérkeztek a hidegkonyhai készítmények a csemegeboltba. Ezek nem eredeti ételek, tehát ettől azért nem kell tartani, nyilván ezek utólag elkészített ilyen műételek, de nagyon szépen illusztrálják azt, hogy hogyan nézett ki a korszakban az ilyen típusú hidegkonyhai készítmény. És amint említettem, itt ugye nem csak a vállalatnak a történetiségére vagyunk kíváncsiak, nem csak arra, hogy kronológiailag hogyan épülnek fel, kik voltak az igazgatók, ők hogyan váltották egymást, bár ez is nagyon fontos, mert hogy sokáig volt, tehát összesen 3 igazgatója volt a csemegkereskedelmi vállalatnak, sőt a harmadik, aki átvezette a privatizációba ezt a vállalatot, ő egészen az első váltásnál, tehát az első privatizációs lépcsőnél, amikor visszaalakult Csemege Julius Mainolé, akkor is ő maradt a vezérigazgató, és amikor 9 évvel később eladták a Hollanderhez csoportnak, akkor is egy nagyon rövid ideig ő maradt az igazgató, és itt alakult át a Csemege, és itt már elvesztette igazából a kosarat is, mint a logót, valamint a nevét is, mert innen alakult át a Macs és Smacs üzletekké ez a vállalat. Ez történt 1999-ben. Ami még szintén érdekessége, hogy a cukrászat és a hidegkonyhai készítményeken túl az Intertourist bolt hálózatot is működtették. Ez ugye főként a külföldiekre volt szakosodva, leginkább nekik szóló árukkal töltötték fel. Itt az első részben inkább az ilyen szuvenír jellegű tárgyakat láthatjuk, amit ugye emlékként vihettek magukkal a magyarországi látogatás után, de nem csak ez volt az egyetlen profilja az Intertourist boltoknak, hanem feltett szándékuk volt, hogy a külföldi turisták minden olyan kényelmi és különlegesebb, de azért mégiscsak ilyen használati dolgot meg tudjanak venni Magyarországon is, amit odahaza. Így a különlegesebb és nyugati dohányáru, a piperecikkek, azok mind megtalálhatóak és megvásárolhatóak voltak az Intertourist boltokban. A kiállítás alapvetően úgy épül fel, hogy a kurátorok szerették volna megmutatni, hogy milyen típusú részlegek voltak egy-egy boltban. Ennek például egy nagyon fontos része a húsáru, mert hogy ha a szakoktatáshoz visszacsatolva egy kicsit, 2 típusú eladót képeztek a csemegés eladónak, élelmiszeripari eladót, valamint hús- és hentesáru eladót. Ezek mind külön szakmának minősültek, és ez nagyon pontos tudást feltételeztek. Ezen túl a tejtermékeknek, a pékáruknak és az édességeknek is külön részlege volt. Minden egyes egységben különleges tárgyakat, vagy ilyen nosztalgia értékű tárgyakat felfedezhetünk, még akkor is, hogyha azok esetleg mai napig is léteznek, mégis a csomagolás azért különlegessé teszi őket, mint például a mackós sajt. Úgy gondolom, hogy ez is egy olyan tárgy, amihez nagyon sokaknak van emléke, és nagyon sokan tudnak kapcsolódni hozzá. És az egyik legszínesebb és legérdekesebb része a kiállításnak, az ez a tároló igazából, ahol a termékeknek egy nagyon széles skálája kerül bemutatásra, egészen az üdítőktől elindulva az édességeken keresztül, a kávéig, teáig, valamint a dohányáru és az alkoholos italékig, mert hogy ezek mind megtalálhatóak voltak a csemegeboltokban. A kiállításban szereplő felvételekből még nagyon sok érdekes történet kiderül, valamint nagyon sok technika is láthatóvá válik, hogy például a hidegkonyhai készítményeket hogyan varázsolták a tányérra a különböző szakemberek, vagy hogy pontosan hogyan készültek a csemegekosarak. Mindenkit szakoktató egyenként tanított, és minden lépésre külön-külön. Voltak ilyen papírtasapok, ami egy normál papírtasak, de az alját be kellett gyűrni, és üresen kellett megtanulni, hogy kell az alját és a tetejét is behajtani úgy, hogy mondjuk ma ragasztják rá a tetejét, és az annélkül be volt úgy csomagolva, hogy az nem jött szét.
ezek mind úgy gondolom, hogy hozzáadnak a történethez, valamint nagyon sok személyes beszámoló is látható a kiállításban, úgyhogy mindenkit arra bíztatok, hogy jöjjenek el és nézzék meg ezt a kiállítást, valamint hogy a vendégkönyvünkben hagyjanak bejegyzést esetlegesen a saját emlékeikről is, bár készülünk arra, hogy létrehozunk egy olyan online felületet, ahol egy több mint 2000 darabból álló fényképgyűjteményt, csemegőzletekről szóló fényképgyűjteményt majd a nagy érdemű közönség elé tárunk, és akkor ott majd a képekhez kapcsolódva is lehet mindenféle történeteket leírni. Én szeretném megköszönni az önök figyelmét, és békés ünnepeket kívánok! Mi van a csemege kosarában? Egy igen népszerű, napról napra bővülő szolgáltatás. Hideg tálak, vendégváros sütemények házhoz szállítása. Hideg konyhai és cukrászati előrendelés, telefonon és személyesen. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!